Te vagy az, Pó? Biztos nem, Pó? Ez mi a fasz volt? Te idéztem, az én voltam. Annyira éreztem, de... Kelleni fog. Vagy eladjuk az asztalt. Nagy ötlet. Hogy eladunk téged, nekem mindig. Na jó van, legyünk gyorsak. Na jó van, szétbosszom ezzel a bogarakat. Dögöljetek meg! Ó, itt nem leszünk gyorsak! Ez meg, hát az hogy olyan... Kurva élet. Ez olyan rossz lesz nekik. Jó, nem ez az, baszki. Faszom. De. De. Te most miért? Ezt nehéz elmagyarázni, hogy mi történt. Te akkor kezdje neki, légy szíves. Látom. Pontosan ugyanott haltam meg, csak valami fekete ölt meg. Anyád, Pót, mi a faszom kergeti? Nem, az büzé szörny. Titán, geci. A titán, igen. De nem, hogy eldobná a WC papírt. De hogy jól csinálja, elbújik. Hát nem biztos, hogy jól csinálja. Nem hiszem. El is felejtettem, hogy kaját csinálok. Ott van fény! Akkor menjünk oda? Menjünk oda. Hát nem innen. Ja, hogy itt átparkuroztatok. Jaj. Profik vagyunk. Takarodj már onnan! Buddy blokkos faszopók. Amúgy semmi értelmé, de feljönni amúgy. Ott száll. De jó. Ó, a kurva életbe. Hú, én már fosok. Itt volt tök jó. Srácok, itt tök jó. Kurva életbe. Mi? Én a legfősőt akarom. Hát onnan leesek. Nézd be, vannak... Van... Hát igen, hát a faszom űrbe utazunk. Jó, de Ott egy pelenka. az alsó az mennyivel jobb? Hát mondjuk a második is geci jó, mert ott egyben az asztal lenne. Szerintem a második az S-tier. Az alsó is nagyon jó, mert akkor ott vannak a fiókok, mert az ilyen, meg az ilyen zárt. Csak ott talán kicsit büdösebb van. Ez már kicsit magasabb van, ez már csak B-tier. És a legfelső, hát azt nem tudom. Szerintem a legfelső az A-tier. Miért?
A második az S tier egyébként. A harmadik az D. Az első az, hát az is egy D. Jó, hát... Jó, hát most izére megyünk, Marsra. Ez úgy micsoda itt? Vettem be azok 5 walkie-talkie-t, ezt elég Ó. lesz most akciós. Mi ez? Akkor jó, hogy vettem 5-öt. Nézd, hogy mi van itt a szekrényben? Az rajta, hogy szignáltra... Oh. Hát ez kurva jó. Tényleg. És Zepgun nincsen még valahova eldugva? Jó. Te ott van tényleg. Hello! Basszátok le az ásóval. Nincs ásó. Rüssnél van az ásó? Na itt vagyok, mi van? Nálad van az ásó? Itt van. Mit kell lebaszni? Hol van? Ott egy bogár, geci. Itt Hol? van. Itt. Ott megy. A csaplet. Gyereljetek egyszer arra! Világítsatok már neki. Nincs lámpám. Megdöglött. Kajak. Új, geci. Várjál, most kardos meg. Ó, de... Kell a hullája. Bazd meg. Meg... Az ásó. Richard is megdöglött, szemem előtt itt összenyomta ez a szar. Jó, felmegyek. Én ezt nem bírom. Miért? Miért nem? Én babát láttam, szóval kiadtam. Babát. Aha. Nem vágod az izét? Szellem babát? Ja, azt? Jó. Azt hittem a Maniterre Vagy gondolsz. kislány, vagy mi a fasz? Nem. A izé... Baszki már itt van. Hol? Ami azt szerinted tud élni? Mi a fasz? De nekem Jörgő. Legalább mi, hogy menjünk ki. Bejön a kislány. Kardos kéz a fél lett. Szőj. Ez olyan nagyon basszany a villámba? Ha megnyalom. Mondjuk ez ott repül, szóval igazából én nem baszakodnék meg. Vagy csak a másik oszlop nagyon erős. A végtelenbe és tovább, a végtelenbe és tovább. Ez miért ilyen szomorú? Hát nézd már. Tényleg? Basz meg! Bro, mi van? Lefele néztem és a sapkám alja úgy nézett, mintha egy wormhole képződne alá. Az jön? Jó, mégsem. Ja, most kicsit üres. Ó, vigyázz! Itt lesz majd kicsit előttünk. 2. Valahogy most már nem úgy érzem, hogy nagyon nagy baj, hogy ledöntöttük a hidat az elején. De mi faszal, nincsen titán, nincsen kis cigány, kutya se.
Gondolom. Mindjárt meg ezt a kukac akkor, nem tudom. Meg valahogy kibasznak velünk. Húha. Azt hittem meghaltál. Ja, pont úgy ugrottál, mint hogyha repülnél el a picsába.